Sziasztok! Rég volt bármi a bütykölnél, szóval gondoltam, hogy feltöltök most egy ilyen screencast jellegű dolgot. Az elmúlt pár napban nem nagyon volt bütykölés, ezért aztán gondoltam, hogy nekiállok egy scriptet írni, uh, egy ilyen Braille írás fordító scriptet a Fusionhöz. Ennek a beta verziója most már kész is van, fönt is van GitHubon, nézegessétek. Meg is mutatom, hogy hogy működik ez. Tehát ugye följövünk ide a kis, nem is tudom, hogy mi ez. Minden esetre erre ráklikkelünk, az a lényeg. Megnyitjuk a kis Pythont, az van most beírva, mint a szövegnek, hogy I stand with CEU. Ez nagyon tegnap előtt délután, szóval beírjuk mondjuk azt, hogy Zizi, mert szeretjük a kis puffasztott rizseket, ugye, kis színes pöttyöket. Rányomunk, hogy oké, és megcsinálja a kis táblát. Ez egy teljesen 3D nyomtatható kis modell arról, hogy hogyan nézne ez ki, hogyha egy 2 mm-es anyagra rányomtatnánk a kis Braille írás pöttyöket. Ez nem túl látványos, csináljunk egy másikat. Nyitok egy új dizájnt, írjuk ki tényleg mégis azt, hogy I stand with CEU. Az talán hosszabb egy picit. Itt van a kis tábla. Az a jó ebben az egészben, hogy hogyha én most rámegyek arra, hogy 3D nyomtatni akarom, kijelölöm a kis cuccot, akkor ebből pár klikkeléssel 3D nyomtatható dolgot lehet csinálni. Tényleg innentől már csak annyi, hogy el kell fordítani 90 fokkal, de még az Andyból ezt bele lehet majd írni a scriptbe később, csak hát mondom, ez még egy beta verzió. És innentől kezdve, hogyha van egy jól beállított nyomtatónk, egyből nyomtatható. Amúgy vannak más módszerek is, szóval nyilván van egy csomó másik program, viszont én azt tapasztaltam, hogy ezek a programok általában borzalmas STL fájlokat csinálnak, amiket nagyon nehéz kinyomtatni. Ezért gondoltam, hogy leegyszerűsítem magamnak ezt a eljárást. Szóval egyelőre ennyi, hozzatok szerelni valót nekem, ne unatkozzak, és sziasztok!